Az ecseri piacon talált felvételeken, ezeket a felvételeket nézegeti itt, aki megtalálta és megvásárolta őket, Kassai Zoltán. 1956-ból egy nyári kirándulás, majd a forradalom 13 napjának tulajdonképpen magántörténete látható. Egy fiatal házaspár, Molnár Anna és Molnár Bálint együtt készítette ezeket a képsorokat egy lakásban. Ebben a lakásban laktak tulajdonképpen nagymamájuknál, a filmben is szereplő Ilonka néninél. Ez az a lakás, ahol a barátaik följártak, vagy eljártak. Ebben a lakásban beszélgettek, vitatkoztak, ünnepeltek, később szervezkedtek, utóbb innen kezdtek fegyveresen is harcolni az oroszok ellen, és ebben a lakásban kényszerültek arra is, hogy gyászoljanak. A felvételek fekete-fehérek, meglepően jó minőségűek, egyébként nyersanyagok, vágatlanok, ezt látják önök is. Egyikük másikuk mellé hangfelvétel is került egy orsós magnetofon segítségével. Amúgy történelmi szenzációt nem tartalmaznak adatok vagy adalékok értelmében, lényegében a tartalmuk megfelel az 1956-ról már ismert irodalmi és más szövegeknek, de hát mégis újdonságról van szó, hiszen ez egy magántörténelem, és vágatlanságuk miatt tulajdonképpen azt mondanám, hogy ebben a töredékességükben egyben teljesek is, és ezt szeretnénk így együtt önöknek bemutatni, 49 év után, méghozzá fölfedező, az ecseri piacon ezt fölfedező Kassai Zoltán segítségével, akinek ezt az anyagot tulajdonképpen új, fölhasználható filmként kínálták. 1956 a forradalom 13 napja, illetve egy kirándulás, íme. Anna, de aranyosak voltunk gyerekek, mindnyájan. Bálint, Colos, Margit, Ilonka néni, Panni, Bálint. De jó, ilyen kedves kép. Ez Anna, ez Colos, Bálint, kis Kaci, együtt az egész csapat. Bálint, ez én vagyok. Ez meg Anna. Abban az időben, hogy amit tudtunk, mindent lefényképeztünk, mindent felvettünk Magnóra. Ez egy ilyen dili volt. 49 évvel ezelőtt, 1956. augusztus-szeptember, mire emlékszik? Így visszaemlékezve a légkörre, az olyan volt, mint tavasszal a jégzajlás. Akkor már a lazulásnak erősen érződött a hatása végig, az újságokba épp úgy, mint a rádió jellegzetes műsoraiba is. Az jellemezte a politikát, hogy recseg, ropog ideológiailag. A fiatalság pedig nem nagyon politizált. Elegünk volt nekünk a politikában, örültünk, ha együtt lehettünk. Inkább a sport volt az, ami egy olyan általános jellemző vonás volt, és valami felhőtlenül boldogok voltunk. Nem voltunk gazdagok, szegények voltunk, de ami kis pénzünk volt, avval tudtunk gazdálkodni. Egész jól értünk. Újságot olvastak, rádiót hallgattak? Hogy nem. De általában
Amerikában, Amerikát hallgattuk inkább, mert nem sok időnk volt nekünk rádiózni, vagy a Luxemburgot hallgattuk a táncszámai miatt, és jó zene volt, vagy az EFN-t, ez volt az amerikai katonai adó, és Most is van. most már nem hallgatjuk. Most már tévé. Ilyen az élet. Egy, 2, 3. Október 23. Akkor mondom, jó? Jó. Ne állítsd le, csak ha szólok. Szóval, amikor Mikor jöttél el? körülbelül 2 órakor. Az utcán már itt-ott láttam kisebb-nagyobb csoportokat összeseregleni a fák meg a hirdetőoszlopok körül. Az ifjúság 16 pontja volt kifüggesztve. Azt majd te felolvasod, jó? Jó. Aztán már egy gombostűt sem lehetett lejteni, annyian voltunk az utcán. Képzeld, a villamos se járt. Aztán én is beálltam a tömegbe, és együtt kiabáltuk a jelszavakat. Azt, hogy Messzengerő, meg Magyar zászlót Kossuth Címert, Ruszkik haza. Petőfi szobor talapzatánál egy színész elszavalta a nemzeti dalt. Kicsoda? Sinkovics Imre, Fiatal? mai színész. És együtt dübörögtük utána, hogy esküszünk, rabok tovább nem leszünk. Nem fáztál? Nem, sütött a nap. Volt kabáttal? Nem volt rajtam, hagyj folytassam Anna. Aztán a tömeg elment egészen a Bem térig, át a Margit hídon. Persze közben egyre többen csatlakoztak hozzánk. Láttál valaki ismerőst? Nem, de biztos, hogy ott voltak. Persze közben tovább énekeltünk és kiabáltuk a jelszavakat. Most gyere és olvasd föl. Nem olvasom fel mind. Félsz? Sok anyag fogy. Ma nem sajnálom. Szerintem még szükség lesz rá. Az összes szovjet csapatoknak azonnali kivonását követeljük Magyarországról a békeszerződés határozatai alapján. Nyilvános tárgyalást követelünk Farkas Mihály és társai bűnügyében. Rákosi Mátyást, aki első fokon felelős a közelmúlt minden bűnéért és az ország tönkretevéséért, hozzák haza és állítsák a nép ítélőszéke elé. Melyiket olvassam még? 13-as. Követeljük, hogy a sztálini zsarnokság és politikai elnyomás jelképét, a Sztálin szobrot a leggyorsabban bontsák le, és helyébe az 1848-49-es szabadságharc hőseinek és mártírjainak méltó Ez is ebben a házban van, ugye? Ez egy függő folyosó. Így van, ez a nagymama lakása előtt, ő Anna. És mellette... Valószínűleg egy Sva- szomszéd. És itt az udvar. Valaki jön? A nagymama mutatja is, hogy tudott talán kenyeret vagy bort hozni. Ő Panni, már a lakáson belül, hamarosan láthatóvá válik Bálint és Colos is. Nagyon kevés külső felvétel van, inkább a szoba, a fürdőszoba, a konyhával együtt szerepel többet. Itt a bort isszák, úgyhogy talán a nagymama És jó kedvük van. azt hozhatott. Igen, itt még igen. Ő többször feltűnik a filmen, a nyersanyagon, nem lehet tudni, nincs rá utalás, egyszer csak ott van, egyszer csak eltűnik. Egy balonkabátos ember.
semmilyen információ nincs róla. Kint voltam a Kossuth téren, hatalmas tömeg volt. Vártuk, hogy Nagy a Kossuth Imre... téren, voltunk a Kossuth téren. Ja, hát igen, vártuk, hogy Nagy Imre beszédet mondjon. És? Nem jött Nagy Imre, vártunk egy órát, nem jött. Leoltották a lámpákat, az egész téren teljes sötétségbe borult. És mindenki, akinél volt újság, meggyújtotta. Úgyhogy olyan világos lett. Nagyon szép lehet. Gyönyörű volt. Fantasztikus hangulat lett. És Olyan kár, hogy nem volt. a végén kijött Nagy Imre, de nem mondott semmit. Azt mondta, hogy elvtársak. Semmi, hogy elvtársak. Mindenki üvöltött, nem elvtársak, magyarok. Úgy van! Nem Vigyünk el. elvársak, majd kocsincsuk. Figyeljetek! Elmentünk megnézni, hogyan verik szét a Sztálin szobrot. Végre. Mindenkit ingyen Nagyszerű vittek volt. ki. Amikor odaértünk, néma csendbe figyelte a tömeg, ahogy döntik le a szobrot. Először a lábánál kezdték, elvágták, nem tudom, valami hidegvágóval, azt hiszem, azt mondta Colos, hogy úgy hívják. Mennyien lehettek? Borzalmas sokan. Köteleket kötöttek rá, és teherautókon valami szerkezettel így elkezdték húzni a szobrot. Hogy? Teherautók húzták a Autók szobrot, elhúzták. és szép lassan ledőlt. Értem. Akkor Nagyon nagy éjjelzés volt. Olyan hangulat volt, hogy és annyian voltak, és nagyon-nagyon az a jó nagy volt. tömeg egyszerre rohanta meg a szobrot. Mi nem akartunk oda menni Bálinttal, inkább fölmentünk, vagy Bálinttal, Colossal. Mit mondtál, Erre- Fanni? erre- Jó, erre- na, ez csak figyelj. elszólás volt, szóval Nem, azt mondtad, hogy nem láttál ismerőst. Bocsánat. nem volt ott, csak kérlek. Tehát akkor hogy felmentünk a talapzatra, Igen. és akkor azt láttad, hogy mindenhol, ahol nézel, emberfejek vannak. És egy síkba voltak, kivéve azon a ponton, ahol a szobor volt, mert ott egy kitüremkedés volt, Nagyon egy kis sokan sziget. voltunk. Iszonyatos volt. Fantastikus volt, nagyon jó volt. Nagy. Így nagyon szép. Ez egy előnyös Ne beállítás? haragudj, ne haragudj. Elvtársak, drága barátaim, Halljuk. én a rádiónál voltam, ott már állt a bál, aztán átmentünk a József körútra. Egyedül voltál? Igen, nem tudtam, hogy mennyire veszélyes, és Én nem sem akartam voltam ott, veszélybe én sem sodorni. voltam ott. Ez nem igaz, Lányok, hogy soha maradjanak nem biztos biztonságban. magam. Na, Szóval, na, na. Ebben most nem menjünk bele. elmondhatom? Igen. Ott állt a József körút közepén egy tank, ki volt égve, fő volt szedve a burkolat, egy szóval ott már barikád volt. De Láttatok barikádokat máshol is? nem, ez volt az első, amit láttam. És érdekes módon nem volt ijesztő. Mi nem láttunk sehol. Előbb-utóbb hallgatok lesz. De ez mégiscsak nagyszerű, hogy ti ezt Bizony. mind láthattátok, és átélhettétek. A barikámra. Jaj, de vicces. Bári. Én Margittal együtt jártam a 50-es évek elején. Ő a Szilágyiba járt, gimnáziumba, én meg a Rákócziba. Őt felvették az orvosi egyetemre, engem nem vettek fel. Engem aztán behívtak katonának. A Margiton keresztül ismertem meg Bálintot, Annát, Colost és Pannit. A többiekről mit tudunk? A többiekről azt tudom, hogy Bálint és Anna, Bálint az szintén az orvosira jár, az Anna az ápolónő volt a volt Mabi kórházba, és ők mind a ketten szerencsétlenek voltak, mert a szegény Bálintnak a szüleit az mindegyik, a papa belekeveredett 49-be egy államellenes összeesküvés, aztán mi lett velük? Nem tudja. A mamát szintén internálták, és ahogy a mama is, nem lehetett tudni, hogy börtönben van, hogy éle vagy hal-e. Azt nem tudná. A szegény Annának a szülei, az pedig 44 őszén a nyilasok, azok végezték őket ki. Lehet, hogy a Dunába lőtték őket, ezt nem tudtuk.
De ott maradt, mind a kettőn árván voltak, és ezek legjobbnak látták, ha meg is házasodnak, és ők Ilonka néninél laktak. És akkor ezek szerint, ha jól értem, 56 őszén Margit elkezd az orvosegyetemre járni. Ő már járt az már akkor orvosra, járt. persze, ő már akkor másodéves volt. És ön pedig mit csinál? Én akkor leszereltem a seregből, én szerettem volna menni a Tefuhoz, anyám kijelentette, hogy okvetlen legyen egy szám, engem nem vettek fel az egyetem. És azt akarta, hogy Lakatos, igen, legyen egy szakma a kezedbe, mert rögtön egész másképp nézel ki az életben, nem lehet tudni, hogy hova kerülsz, meg így, meg úgy. És volt egy lehetőség a vegyesipari javító vállalatnál, így lettem én egy Lakatos gyerek lettem, de őket egyáltalán nem zavarta ez, se a Margitot, se a baráti kört, és hát azért már abban az időben az ember akár hogy volt, akár mind volt, de azért már megengedhetük magunknak fiatalok azt, hogy a zakóinkat a Pintéroszi csinálja, vagy a Götter Karcsi bácsi a Krisztinába, úgyhogy elegánsak voltunk, és úgy szerettünk virítani. Egyszerű volt, de csak egy zakónk volt, vagy két zakónk volt, de az olyan volt, amiben boldogak voltunk, és jól éreztük magunkat. A filmtekercsek mellé hangszalagokat is sikerült vásárolni, ezeket is ők készítették, itt többször látszik a felvételen egy régi Orsos magnó. Itt nincs hang, a magnó nem is forgott, ez 25-e a parlament előtti sortűz napja, és hát itt már tudjuk a drámai eseményeket, mi is, ők pedig részesei, itt Margit már nincs velük, Margit meghalt, és egy picit később sikerül a társaságnak rávenni arra Andrást, hogy mesélje el, mi történt. Egy ballonkabátos megtántorodott. Lerántott a földre. Nagy nehezen sikerült magamról lehengergetni. Halott volt. A földön feküdtem. Véres volt a ballonkabátom. Margittal akkor már nem foglalkoztam. Van egy olyan pillanat, amikor az ember teljesen egyedül érzi magát. Mellettem feküdt. Nem volt semmi baja. Pár perccel lőtték le. Körülbelül másfél óra múlva, amikor véget ért, cigarettával kínáltak. Ahogy megemeltem a kezemet, hogy slukkoljak, azt éreztem, mintha valami lógna rajta. Egy nejlonharisnyában ott fityegett Margit lábfeje. Október 26-a, és bár letépődik ez a naptári lap, de mégis reggel,
valami oknál fogva, erre nem találtam még magyarázatot, de ők mindig reggel az aznapot letépték. Ez pedig itt valamiféle trükkfelvétel, vagy kísérlet lehet, Bálint foglalkozott ezzel, talán ezen is látszik, hogy ő megszállott kamerás volt, egy befőttes üvegben víz van, és talán tintát csepegtet bele. De nem bajt a cipővel állunk? Nem, kitakarítunk. Belőle. Csak, mégiscsak. Halljuk. Akkor mondom, figyeljetek. Veszed? Mi atyánk Hruscsovki vagy a Kremlben. Átkoztassék meg a te neved, miképpen Pesten, azonképpen Moszkvában is. Kádár bácsi üzenete. Halljuk. A ronybabának megcsinálom a szemét. Addig is mindegyiteknek hoztam egy felhúzott tankot játékkatonákkal. Ezek a katonabácsik köszönjük. megvédenek benneteket a nyugati fasiszta csecsemőktől, valamint elvetemült szüleitektől, akik részletekre borzalmas jövőt szántak. Borzalmas. Köszönjük. Köszönjük. Itt megint nincs hang, annyit talán lehet tudni, hogy Szolos kezelheti a kamerát. András szájáról azt lehet talán többször is leolvasni, és nagyon határozottan mondja ezt, hogy most. Amire Bálint itt egy sohával válaszol, hogy mi lehet a vitatkozás tárgya, az itt még nem derül ki. Anna megkérdezi, hogy mi az, hogy soha, és aztán itt a vita hevében talán megemelt hanggal az látható, hogy ideges. Azt mondja Anna is, talán Andrással egyet értve, hogy most. Mit olvasol? Miért érdekel? Az elejét olvashatnád te is. Mégse csüggedjetek. Fiai és lányai az európai forradalomnak. Ha minden inog és omlik, akkor sem szabad feladnotok. Rebellió, s golyót a despotának. Nem hinnénk tán, hogy nagy a győzelem? De az igen. Ám most úgy látom én már, sehonnan nem jön segítség, és nagy így a bukás. Oly súlyos, mint a halál, és a kín. Walt Whitman, 1848. Nem hagyod abba? Ez elég megdöbbentő, és többször is visszatér a hajó és a lavor. Mindjárt.
Anna, remélem ezt majd együtt fogjuk megnézni, és akkor tudni fogod, hogy nekem volt igazam. Nem lehet nem hinni. Ez nem a nagyi vallási mániája, ahogy te azt mondani szoktad. Ez az életünket jelenti. Eddig el kellett volna menni, igaz? De mostantól kezdve itt lehet maradni, érted? Nagy Imre ma azt mondta a rádióban, hogy a kormány elítéli az összes olyan nézetet, amely szerint ez a mozgalom ellenforradalom volna. Lehet, hogy ez az utolsó lehetőségünk a mi életünkben, hogy forradalmat csináljunk. Képzeld el, ne is képzeld, a kezedben tartod. Mit mondasz majd neki? Hogy Bécsbe szöktünk? Németül beszél majd? Vagy oroszul? Ugye tud már magyarul, Anna? Szeretlek. Mit csinálsz itt? Felveszek valamit, Nagyi. Most ilyenkor? Nem akarom, hogy valami bajod legyen ezekből a szallagokból. El kéne dugni őket, vagy elégetni. Hogy mondhatsz ilyet, Nagyi? Gondoljál Annára. Elutazhatta még mindig Mónikához. Aj, már megint kezded, miért nem mész aludni? Adj egy pohár vizet. Jó napot kívánok, uram! Mit csinált ön a forradalom 6. napján? Kezét csókolom, a következő nemzedékkel foglalkoztam, ahogy maga is elvtársnő. És ön, uram, mivel töltötte ezt a napot? Az 5. napon eltemették Margitot a szülei. Én nem voltam ott, mert ő is örült volna, hogyha... Aztán... A 6. napon beszéltem Pistabával. Megszerveztem az utazást. A többi szerencse dolga. A 8. vagy a 9. napon én már régen Bécsben leszek. És ön, uram, mivel töltötte ezt a vasárnapot? Én oda mentem, ahol meghalt Margit. Nem messze attól a helytől, ahol a vér folyt a sinekben, egy mikrobusz állt. Azt hiszem, a bécsi rádiói volt. Egy elegáns mandró szövegelt a mikrofonba, és próbálta maga köré gyűjteni a bámészkodókat, hogy mondják már el neki, hogy mi is történt. Aztán beszólt a buszban kuporgó műszakisának, hogy ez akár mehetne élőben is. Ennyit Bécsről. Köszönöm szépen. És ön, hölgyem, mit csinált a forradalom 6. napján? Én nagyon szeretem ezt az embert ma is. Ezt hallgassátok, a szabad nép. Országunkban vége felé közelednek a harcok. Ez meg a Magyar Értelmiség Forradalmi Bizottságának a felhívása. Magyarok! Magyarok, büszkén állhatunk a világ elé. Elszánt szabadságharcunkkal kivívtuk az egész világ haladó közvéleményének rokonszenvét és támogatását. Nemzeti becsületünk ismét teljes fényében ragyog. Éljen Magyarország! Éljen a szabad és független Magyarország! Bálint, ne vedd föl, kérlek, jó? Ne vedd föl, kérlek, alszik. Ne vedd föl! Veszed, ugye? Istenem. Bálint, akkor most én is mondok neked valamit, amin meglepődhetsz. Tudom, hogy tegnap éjjel fölvettél valamit a konyhában, egy szalagra és egy filmre. Meghallgathattam volna, de nem kerestem. Nem tudom, hogy jó-e, hogy itt a távoli jövőbe üzengetünk egymásnak, amit mindketten máshogy képzelünk el, mármint a jövőt.
Egymással kellene beszélnünk. Ezek a napok, tudod, nagyon felforgatták az életünket. Az idő, mintha elugrott volna tőlünk, és amit eddig mi töltöttünk ki. Én azt a nyugalmat szeretném, ami volt nekünk, amiben tudtunk együtt lenni, beszélgetni, hallgatni, ami nincs itt. És nem biztos, hogy lehet. Panni? Én el akarok innen menni. Eddig nem értettelek meg, de azt hiszem, most már igen. Én is gondoltam már rá, de hagyom, legyen, amit Szolos akar, mert nekem ő a legfontosabb. Fontosabb, mint Magyarország. Fontosabb, mint a szabadság. De hiszen ezt akarja Szolos is, meg bármi. Egy frászt. A szabadság választás. Mi elmehetünk, amikor akarunk. Visszajöhetünk, amikor akarunk. Nem csak legyőzöttnek lenni rabság, hanem harcosnak is, Panni. Én választani akarok. Nekem elegem van. Egyre kevesebbet látom. Kapcsolt ki gyorsan. Gyere, annak kérlek, kívül az ebéd, a nagyi mondja. Azonnal. Mit írsz? Nem látod? Levelet. És kinek? Kinek írsz? Mónikának. Nagynénének Bécsben? Neki. Miért nem szabad? Szabad, úgyse jár a posta, őrül. Akkor majd személyesen fogom neki elvinni. Jó, kérlek, akkor gyere ki vele menni, úgyis itt lesznek mindjárt. Kik? Kik lesznek itt megint? Anna! Gyere, Anna! Nagyi, szólj Annának! Anna, menjél be! Gyere gyorsan! A nemzeti kormány felhívja a szovjet csapatok parancsnokságát, hogy azonnal kezdje meg a szovjet csapatok kivonását Budapest területéről. Egyidejűleg a nemzeti kormány közli az ország gyűjtővel, hogy a szovjet csapatoknak az ország területéről való kivonására haladéktalanul megkezdi a tárgyalásokat a Szovjetunió kormányával. Nagyon jó pofon, Melbourne-ben a Szepesi meg elítéli a forradalmat. De sportolók gyászalagot visel. És Kossuth címer. Akkor majd. Legalább egy. Ez az a pillanat, ahol lehet sejteni, hogy ők később aktív részesei lesznek a harcnak, vagy szeretnének szerepet vállalni ebben. Talán Szolos barátai hozták meg a fegyvereket, és hát érdeklődve vizsgálódnak. Bálint is, és Szolos is nagyon, nagyon komolyan kíváncsi ezekre a fegyverekre, itt az előbb már a betárazás is volt. Egyedül András nem nyúl hozzájuk, se a fegyverekhez, se a kézigránátokhoz. Itt már tele van forradalmárokkal a lakás, valószínűleg ők is barátok, vagy nagyon közeli ismerősök. Itt ketten éppen esznek, és paprikás krumpli, ezt sikerült kivenni a képekből. És a nagyi pedig a konyhában főz, és itt
láthatjuk őt, de nem lehet pontosan érteni, hogy mit mond. Annáról mit tud? Anna szegény, de őt nagyon-nagyon megviselték az események. És kiment Ausztriába. Ausztriába táborba került, a táborból kimegy Amerikába, Iowa-ba él, ott nem jönnek be a számításai, és rákap az alkoholra, és töményen iszik. Úgy tudom, a 80-as évek elején öngyilkos is lesz. Volt valamilyen kapcsolatuk egymással? Kezdetben leveleztünk egymással, Ilonka néninek is írt, de aztán ez mind ilyen sematikussá váltak ezek a lapok küldögesztése, aztán abba is maradt szépen minden. Ilonka néni? 56-án 15 évre meghal. Tehát nem élte meg Nem Anna érte meg öngyilkos. Anna öngyilkossága. Panni? Panni a filmszakmában dolgozott, dramaturg lett, úgy tudom, sikeres filmekben is közreműködött, de úgy tudom, 5 évvel ezelőtt meghalt. Akkor ezek szerint a film összes szereplője közül csak ön van életben. Már csak én. És önnem mi történt 1956 után? Hát, sok mindenem mentem keresztül én magam is. Munkástanács, kirúgtak, állástalanság, stb. A legjobb barátaimat látva, és tudva azt, hogy valamennyien elmentek, magamról ezek után nem kívánok beszélni. Legyen benne mindenki, jó? A magyar nemzeti kormány, a magyar nép és a történelem előtti mély felelősségérzettől áthatva a magyar nép millióinak osztatlan akaratát kifejezve kinyilvánítja a Magyar Népköztársaság semlegességét. A magyar nép a függetlenség és egyenjogúság alapján az ENSZ alapokmánya szellemének megfelelően igaz barátságban kíván élni szomszédaival, a Szovjetunióval és a világ valamennyi népével. Látod? Este meg Mozart requiemét játsszák. Fantasztikus. Tehát ez még celluloid a videóval szemben. 50 éves, közel 50 éves anyagot látunk. És itt leesett valószínűleg a kamera, amely ezt is kibírta a filmmel együtt. Forog tovább. Úristen, forgott a gép. Panni! A
Akkor vállalod? Mit? Így beszélsz erről. Ahogy az előbb. Most? Te megőrültél? Ezt neked kell vállalnod. Boldogodból megy az adás. Nagy Imre beszél, a Magyar Népköztársaság minisztertanácsának elnöke. Ma hajnalban a szovjet csapatok támadást indítottak fővárosunk ellen, azzal a nyilvánvaló szándékkal, hogy megdöntsék a törvényes magyar demokratikus kormányt. Csapataink harcban állnak. A kormány a helyén van. Ezt közlöm az ország népével és a világ közvéleményével. November 4-e. Mit csinálnak? Harcoltunk. Hol? Bálinték lakásába. És mivel? Volt 2 géppisztolyunk, és volt kézigránátaink. És honnan jöttek ezek a géppisztolyok? A térről a srácok hozták Bálintnak a haverjai. És összesen hányan voltak ebben a lakásban, ha emlékszik rá? Mi 3-an voltunk, Bálint, Colos és én. És az ablakokból? Ablakokból lőttünk. És mit csináltak közben a lányok? A lányok bekapcsolták a magnót, meg bekapcsolták a kamerákat is. Miért? Mert tűzharc volt, és meg szeretik volna örökíteni, mert ilyenben még nem volt részük soha senkinek. Egyikünknek sem.
Ami közöttünk volt, szerelem volt. Véres szerelem. Neked veszem ezt most, Bálint. Nem úgy, ahogy elképzeltük. Hogy majd együtt megnézzük őket. Sok-sok év múlva, és hogy telik az idő, egyre érdekesebbek lesznek. Nem nézzük meg együtt. Nem is nézhetnénk meg. Nem tudom, hogy jó az élesség, úgyhogy ide állítottam be hátulra. Kihúzom magam. Hátra dőlök. Jó legyen, tudom, hogy ez fontos neked, hogy jó legyen. András elment Ausztriába. Túl késő. Én nem tudom, melyik a nagyobb sarnok, a Szovjetunió vagy a szerelem. Játsszok neked valamit, jó? Tudom, hogy szereted, amikor játszok. Amióta nem érsz, még